Sziasztok, Indi vagyok, ő az én E21-esem, ő a negyedik a sorban nálam, 2011-ben került hozzám. Ez az autó, ez 1980-as, úgymond második széria. Az előző E21-esemet azt Salgóbányánál sikeresen beküldtem az erdőbe. Úgyhogy az mondhatjuk azt, hogy onnan nyíl egyenesen az útja a roncstelepre vezetett. Sajnos bizonyos dolgokat megmentettünk belőle, de működő E21-es után kellett néznem, mert E21-es nélkül nincs élet. Van önkritikám, tehát ez az autó se tökéletes, viszont elmondhatom, hogy ez az egyetlen E21-es Magyarországon, ami napi használatban van. Esztétikailag természetesen bele lehet kötni, viszont azt mondom, hogy szerkezetileg, motorikusan, fék, kaszni, hoztartók, stb. Az minden rendben van vele. Ez az autó 2011-ben került hozzám. Ádám barátomnak köszönhetem. Régen még nem mentek annyira a közösségi felületek, és fórumokon beszélgettünk. Én is benne voltam jó pár fórumba, és egy BMW találkozóra jött el ezzel az autóval. Akkor még nem tudtam, hogy én autóm lesz. Én akkor a piros autóval voltam. Megtalált engem, megkérdezte, hogy tudok-e olyas valakit, akinek kéne, hova töltse föl, hol adja el. Mondtam neki, hogy 5 perc ott vagyok, már mentem is az autóért. Nekem egy volt a szempont, hogy ne kelljen lakatolni az autót. Csapágyas volt, gyalázatos volt rajta a futómű, iszonyatos volt benne a beltér, viszont nekem voltak alkatrészeim, ugye én már régóta spájzolom az E21 alkatrészeket. Egy hét alatt azt mondom, hogy egy elég vállalható autót sikerült építeni belőle. Amit én átalakítottam rajta, meg szerintem kicsit illúzióromboló már, hogy a második szériára ugye fölpakolták a műanyag tükröket, bár 8 év kutatómunkája volt, sikerült találnom 2 darab krómtükröt. Igazából a 02-esnek örökölte meg ez az autó a tükreit, tehát azt kapta még az első széria, ezek 02-es tükrök. Meg ami nagyobb átalakítás szerintem is sokkal szebben néz ki. Az első kötény, ugye az első szériásnak nagyon szép köténye van, teljesen kifutnak az élek a szélén, műanyagbetétek vannak bele elől. A második szériásnál már kicsit elkapkodták a fiúk, ott csak igazából egy préselt fémlemez van, egy hűtőbordával elő. Szerintem ezeket az autókat mindenki a saját szája íze szerint alakítja. Én egyre törekszem, hogy megtartsuk a oldtimeres jelleget. Például a gyári ülésekkel én nagyon nem vagyok kibékülve. Nekem 5-ször volt gyári BMW ülésem, addig, ameddig haza nem jöttem az autókkal és ki nem csavaroztam belőle. Ebben most E32 7-es BMW ülések vannak, kartámasszal, ülésfűtéssel, elektromos gerinctámasszal. Amit szeretek ebben az autóban, hogy abszolút a régi iskola példaképe. Megvan ennek a hátulütője és az előnyei is, tehát ezek a motorok inkább nyomatékra voltak hangolva az új motorokkal szembe, tehát most beszélek a dugattyú méretekről, a lentkeréknek a súlyáról, tehát kicsit ez az autó olyan vezetni, mint egy mostani dízelautó. Tehát 4000-es fordulatig iszonyatosan jól megy, onnantól kezdve igazából nem mondom, hogy elhal, de fölösleges fölé pörgetni. Igazából amikor megvettem, akkor hajtókarcsapágyas volt. A motor is egy kicsit összvér benne, ugye megmaradt a gyári sor 4-es motor természetesen. Ugye a furatátmérő az ugyanaz, tehát ez lehet, hogy 3.16-os hátul, de 1.8-as a motor, 89-es furatátmérő. Különböző M10-ek voltak, ugye ez még ment egészen a 02-estől egészen az E30-ig, volt 1.8 Carjet, 1.8 LJet, stb. Volt kis szelepes hengerfej, nagy szelepes hengerfej. Én úgy oldottam ezt meg, hogy púpos dugóval raktam össze ezt a motort, és összeraktam a 3.16 kis szelepes hengerfejjel. Ezzel egy elég magas kompressziói motort értem el, tehát csak 100-as benzinnel tudok járni az autóval. Hűtő is át lett alakítva a gyári részhűtőkkel, nagyon hadilában álltam, most egy E30-nak van benne az alumínium hűtője. Megcsináltam túlfolyó tartályosra.
sok minden nem változott azóta, ez 7 éve ez az autó így van, használjuk nagyobb utakra is, például múlt évben Tirolban voltunk vele, Grozlokár tetejére mentünk föl, 5 nap alatt 2800 kilométert autóztunk, 3000 méteres magasságba is tökéletesen fel. Itt most utoljára a Hungaroring Classicon voltunk, mind a 3 nap kint voltunk, beválogatták a kocsit, meghívták. Nyáron én azt mondom, hogy nagyon nem kell keresni a rendezvényeket, mert igazából 3-4 rendezvény minden hétvégére jut, csak ki kell választani, hol menjünk el. Természetesen mindig megyünk, hogyha tudok. Igazából most már törekszem arra, hogy hétvégi autó legyen. Régen azért napi szintű használatban volt, tehát természetesen azért vettem egy olyan BMW-t is, hogy ne őt gyilkoljam, de igazából nem nagyon bírom ki, hogy ne üljek bele hétvégén. Tehát nekem ez a kikapcsolódás, párommal beülünk föl a hegyekbe és kocsikázni vele. Teljesen más élményt nyújt, mint egy új autó. Az új autó, azt mondom, hogy ez nagyon steril dolog. Ez csörög, zörög, csattog, billen a kaszni, de épp ez a varázsa. Tehát 80-nál olyan érzésed van, mint ha 160-nál mennél, nem esel le az útról egyébként. Én azt mondom, hogy tehát más gyártókat megnézzünk a 70-es, 80-as években. A BMW azért már akkor is, én azt mondom, hogy teljesen átgondoltan csinálta, elő-hátul független felfüggesztés, értelemszerűen jó elrendezés, elől a motor, középen a váltó, jó súlyelosztás. Még a későbbiekben majd egy hátsó tárcsás híd, ami ugye csak a 323i-nek volt a privilégiuma, valószínűleg még azt be fogom építeni, és akkor hátul is megszűnik a dobfék. Hát aki most szeretne, akkor úgy mondom, kimondottan E21-ezni, vagy belevágni, először is sok sikert hozzá, nagyon nagy kitartást. A legnagyobb probléma az, hogy mi már elhapoltuk az alkatrészeket. Én amit tudok tanácsolni, hogyha valaki belevágna, véletlenül se anyagi oldalról közelítse a veteránozást. Nagyon sokan úgy állnak hozzá, veszek egy veteránt, és ez mennyit fog érni x idővel később. Nem szabad így hozzáállni. Természetesen húzni kell egy árérték határt, hogyha valaki számolgatja, nem fogja benne örömét lelni, ezt most mondom. Árérték viszonyban próbálom karba tartani, viszont így örömet is okoz. Tehát vannak barátaim, akik igen, fogták, felújították, igen, benne van több millió forintba. Szoktam is velük idézőjelben egy kicsit ércelődni. Természetesen megértem, sajnálják az autót, de most annak meg mennyi értelme van, hogy egy év alatt 3-szor kihozod, mész vele, gurulsz, utána megint visszarakod a garázsba. Tehát egy autónak is az a legnagyobb problémája, hogy ha áll. Egy felújított autónál is elő fog fordulni, én csak azt tudom mondani, hogy max vegyen egy veteránt, igen, rá kell szánni azt az összeget, igen, meg kell csinálni. Természetesen, ahogy mondtam, árérték viszonyban, és onnantól kezdve használni kell. Hát én igazából ennyit tudok tanácsolni. Thank you.